Azt gondolom, hogy ennek a darabnak van egy üzenete, ami arról szól, hogy ima az emberért. Tulajdonképpen az a kérdés, hogy kiért szól a harang, az egyenlőkért, a kiszolgáltatottakért, a szerelmesekért. És ezt a gondolatsort nagyon izgalmasan járja körül ez a darab, közben gyönyörű szerelmek, mint ahogy mondtam, nagyon komoly tragédiák, és nagyon izgalmas társadalmi feszültségek vannak benne. Azt gondolom, hogy Victor Hugónak ez a gyönyörű regénye igazán alkalmas arra, hogy sok-sok éven keresztül elbűvölje azokat, akik megnézik ezt az előadást. Egy Notre Dame-hoz valamilyen szempontból asszociációs módon hasonló építmény forog a színpad közepén, és körülötte egy városnak a képe villan föl, hogy ez a város egy élő város-e, vagy egy romváros, hogy a múltban vagyunk, a jövőben vagyunk. Ez igazán eldönthetetlen, az biztos, hogy rengeteg tűzefektus, tömegjelenetek, őrült táncjelenetek és szélsőséges szerelmek követik egymást. Azt gondolom, hogy ez a musical, ez egyszerre közismert alapregény, közismert alaptéma, és tulajdonképpen az embereket izgatja az a kérdés, hogy ki dönti el, hogy kiből lesz ember vagy szörny. Izgatja az alapkérdés, hogy egy szörnyben mi lakik, hogy a szörny kinézet ez olyan-e, vagy nem olyan, hogy igazából ővel kibe lehetünk szerelmesek, hogy az őrült szerelmi vágyunk, ami állandóan kikitör belőlünk emberekből, hogy ez hova tud elsodorni minket a világban. Most mindezek a témák, és az ismertség, ami ebben benne van, és Alain Menkennek a csodálatos zenéje, ez azt gondolom, hogy sok-sok éven keresztül izgalomba fogja tartani a közönséget.